most a sofőröm azt mondta, hogy elvisz a tea feldolgozóba. Na itt a tea. Hát, van bőven. India amúgy, főleg ez a déli rész, ez tele van természeti csodákkal. Vízeséssel, dzsungel, erdő. Na, ez az. Hú, ez az. Na, ez már kilátás. És úgy látszik, hogy itt még a tehén is szeret teázni. Itt legel. Sziasztok! Dominik vagyok, a Nomád Kameleon. Jó reggelt Monádból, a teaültetvények hazájáról. És ebben a videóban valójában kibéreltem egy tuk-tukot, aki elvisz engem egy ilyen napi programra, tehát elvisz, körülnézünk így a teaültetvényeken, elvisz talán olyan vízeséshez, meg különböző helyekre. Én sem tudom teljesen, hogy hova még, úgyhogy tartsatok velem, biztos kalandos lesz. De az a helyzet, hogy amúgy lóg az esőlába, de remélem, hogy nem kezd el szakadni, bár a vezető szerint nem lesz itt gond. Hát biztosan próbál meggyőzni. Elvileg itt egy botanikus kert, ahol nem állunk meg. Vagy legalábbis nem úgy tűnik, mindenki meg akar állni. Ah, okay. Just have a look. Na úgy látszik, hogy mégiscsak megálltunk, de így föntről megnézni. Hát, pukkantsuk. Amúgy szép. Biztos érdekes lehet itt fönt végig sétálni. De hát olyan sok minden nem látszik. Na menjünk tovább. Thank you. Megérkeztünk az első megállóra, valójában kezdődik már teaültetvény, és azt mondja, kedves túravezető, hogy valójában ezek nem csak ilyen bokrok, hanem valójában fának megnőnek, tehát hatalmasra megnőnek, csak mindig levágják, és ez itt a tetejében, ebből lesz a zöld tea, és ez nagyon drága, ez a hegye itt neki, a többiből meg lesz a fekete tea. Így. De amúgy igen, nagyon szép környék. Szép út vezet fel ide, kacskaringós. The long one, take out the trip like peoples. This is the long one. Well, wait. Okay. Itt nem tudom, mit mondott, de biztos. Még fotózkodni is lehet. Gyönyörű az út amúgy. Még ezzel a kilátással, ami fantasztikus. De látszik, hogy amúgy nagyon ködös. Itt amúgy is ilyen az időjárás, itt nagyon nyírkos, párás, de ez gyakran esik. Can we stop here for photo? Nagyon gyönyörű itt, ugye. Szólta meg, hogy itt álljon meg. Thank you. What people say? Gyönyörű. They are working? Yeah. Okay. Ja, ott dolgoznak lenn. És igazából itt vannak így a járatok, amik között mennek le. Ott lent látható is, ott van egy kis patak. Ott meg a munkások. Biztosan van mit csinálni itt. Kezdem úgy kicsit hűvös szél fújni. De nem esik. Valami átkelőhely.
Olyan, mint az autópálya. Tehát simán átmentünk. Most a sofőröm azt mondta, hogy elvisz a teafeldolgozóba. Kíváncsi leszek, hogy az milyen. Nem semmi ezek az utak. De amúgy nagyon érdekes, hogy ilyen kis tuk-tuk, ilyen apró kis motorra is mégis mindenhova elmegy vele. Hát amúgy szerintem megérkeztünk. Okay, this is a... This is... Okay, thank you. You wait here, thank you. No. Hát 250 rupia jegy, de aztán utólag kiderült, hogy nem szabad fotózni meg videózni. Hát nem tudom, hogy fogom ezt megmutatni, de minden esetre megpróbálom. Nem hagyom annyiba. Ha itt a tea. Na itt a tea. Hát van bőven. Az biztos. Tehát ezek a fekete teához, amit csinálnak. Itt végig van. Na, megpróbálom, hogy diszkréten videózni. Addig, amíg rám nem szólnak. De nagyon jó illat van. Érezni azt a zöld, friss tea illatot. Almost 100 years oldest factory, this factory. Itt a hölgy mesél egy kicsit a feldolgozóról. Ez egy körülbelül 100 éves üzem, és ahogy látni, nem nagyon modernizálták, inkább megmaradt hagyományosnak. Ide érkeznek be a frissen született tealevelek. 3 teát készítenek, fekete, zöld és fehér teát. A fekete tea naponta készül, a zöld és a fehér viszont csak hetente egyszer. Ide kerülnek be a frissen szedett levelek, majd a következendő pár órában fonnyasztják őket. Ez idő alatt nagyjából a nedvesség tartalmuk 20-30%-át elveszíti. Na és ezután jön a sodrás, amikor a sejtfalak megrepednek és enzimek szabadulnak fel. Ezek szükségesek ahhoz, hogy később beinduljon az oxidáció. This is for super premium. This for premium kind of tea. Premium? So, yes, super premium. And this? This for premium. Okay. Smaller size. Thank you. Sajnos az oxidáció egy zárt teremben zajlik, így oda nem mehettünk be. Ezek a gépek szárítják ki a leveleket. After 22 minutes the tea dry. Only 22 minutes? After 22. Oh, After 22 minutes. 22. Csak 22 perc alatt ilyen száraz állapotba kerül. Elég gyors, de jó meleg van benne. Végül itt válogatják és osztályozzák a kész teát különböző minőségek szerint. Innen már csomagolásra készen kerül ki a végtermék. Úgy tudom, hogy itt finomítják, tehát válogatják ki. Tehát a szárakat meg az ilyeneket kiválogatják, és az a finom tea az, ami megmarad a végére, a jó minőségű. Tehát itt vannak a szárak, amiket már kiválogattak. This is for all the fibers, the middle of the one. Yes. Meg is lehet fogni. This is for using within tea bags, hair coloring in also. That's used for tea bags. Yes, sir. So tea bags are lower quality. Yes, sir. That's for only quantity and color. That's one. Tehát a teafilterben ezeket a szárakat használják, tehát sokkal rosszabb minőségű. Úgyhogy ne vegyetek filteres teát. Isten, ennyi tea. Ebből csak egy zsákkal vinnék haza. Azt hiszem lenne egy darabig. Ez mind tea.
Minden nagy zsákokba. Az a helyzet, hogy nem bírtam ki, úgyhogy vettem én is teát, méghozzá nem is keveset, ez 600 g, ez meg mennyi? 250. Úgyhogy fogok csinálni én is finom indiai teát otthon. Amúgy érdekes volt, egy rövid kis túra teafeldolgozóba, amire nem is számítottam, de menjünk tovább, mert szerintem a sofőröm majd vár valahol. Oké. Oh. Látunk. Let's go. Yeah, it was nice. Nice. Where are we going next? Next is the tea plantation in Chilwell. Okay, nice. Na, következő megálló a teaültetvények közötti séta lesz. Yeah, wait. Close like this. Okay. Hát jó, elkezdett esni az eső. Nagyon örülök neki. Hát ő azt mondta, nem gond ez, nem lesz semmi gond. Hát neki nem, ő bent ül végig. Eléggé így imbolyog az úton, rángatja a kormány. És itt attól tartok, hogy megcsúszunk és felborulunk, mert azért 3 kerékkel nem nehéz elveszteni az egyensúlyt. Okay, this is a waterfall here. Megérkeztünk egy vízesésre. Ó, ez gyönyörű! Az a helyzet, hogy mégse álltunk meg ott a teaültetvénynél, majd visszafele már hát elkezdett szakadni az eső. Úgyhogy picivel jobb, hát csuromvíz vagyok. De ezért megérte eljönni. India amúgy, főleg ez a déli rész, ez tele van természeti csodákkal, vízeséssel, dzsungel, erdő, valami durran. Ja, ezeket a lufit lövik légpuskával. Megpróbáljam. Az ember még ott rakja a lufit, de már rászegezi a puskát. How much? How much for? 50 rupees. 50? Yeah, for 5 shots. You will hit correctly 3 shots. I give you extra 3 shots. And 550 for 5 5 shots? shots. You will hit correctly 3 shots. I give you extra 3 shots. Total will be okay. 8 shots. Okay, You want that's try, good. sir? I will for 50, yes. Try. Taste. Megpróbáljuk. Oké, akkor próbáljuk meg. Tehát 50 rupia, 5 lövés, ha 3-at eltalálok, akkor még kapok extrám. Doesn't matter which one? Anyone? Bármelyiket lehet lőni. Oh, that's not good. It's good, sir. Aim properly. It's correctly hit. Look to the 3 points. I look, yeah. Top tip, balloon sender. Aim properly. Take your time. Then shoot. Oké. El van állítva amúgy. Hát, lőttem már. Oké, ezt eltaláltam. 3 more shot balance. You will Yeah. hit correctly 2 shot. I give you extra 3 shot. Nem mintha nagyon kellene az extra. Very Okay. good. Super. Nice. 2 more shot balance. 1 shot correctly hit. I give you extra 3 shot. Na,
fúj a szél. Okay, 4 Okay. shot balance. Aim correct. So 3 I had. 4 shot balance. Oké. Tehát sikerült. Kapok extra lövést. Superb. Oké. 3 more shots. 3 more shots. Még 3. Last one. Last one. Yeah. Okay, very perfect. Thank you. Nice. Thank Nice you. to meet you. Nice to meet you. Everybody I just paid. You are from? Hungary. Thank you. Thank you. Huh? See you. Bye. Okay, bye. Na, kis szórakozás után mehetünk tovább. De innen amúgy még jobban látni a vízesést. Ott a majom. Bejött. Biztos hozzá szokott, hogy az emberek etetik itt. Okay. Yeah. Let's go. Na, elhozott egy ilyen helyre, ahol ilyen jó a kilátás, ha tiszta az idő, amúgy annyira nem tiszta, de azért lehet látni valamennyire. Ott lent van a folyó, látszanak ezek a szerpentines utak, meg a teaültetvény, de szeretnék rámenni erre a nagy sziklára. Nem tudom, hogy hol tudok felmenni, hogy ne csúszszak le. Na, ez az. Hú, ez az. Na, ez már kilátás. Ezt nevezem. Gyönyörű. Annyira szép zöld minden. És hát főleg a tea miatt amúgy. Látszanak azok a világos zöldek, azok a friss hajtások. A sötét zöld az meg már az öregebb. Szép volt, de menjünk is tovább. Úgy látszik, felszedtünk egy potyautast. Nyilván az én számlámra, de mindegy, nem bánom. Elfér. Namaskar. Na, tehát itt vannak a helyiek. Most fejezték be a levélvágást. Összeszedik őket zsákokba, ezt megy be a feldolgozó üzembe, ahol feldolgozzák. Most megálltunk egy ilyen kis barlangnál, amivel elvileg be lehet menni, ha nincs nagy víz, mert néha ez így megárad. No. Hát elég vizes, de még vannak ilyen kövek, amire rá lehet állni. Mindjárt kiugrik egy tigrisből. Hát sok mindent nem látok, de már úgy érdekes, de egy elég is volt. Na most megérkeztünk arra a részre, ahol le lehet sétálni a teaültetvények közé. És jó, hogy utoljára hagytuk, mert elállt az eső, de elvileg még jegyet is kell venni itt, hogy bemehess. De hát nézzük meg, mennyi a jegy, ha már itt vagyunk. What's inside? Just walking? Yeah, anywhere, sir. Yeah, anywhere. Yeah. Okay. 6 o'clock closing. Okay. Slippery? Yeah. Okay. I'll be careful. Thank you. Már figyelmeztetett, hogy csúszós, úgyhogy vigyázni kell.
Amúgy 50 rupia jegy, úgyhogy nem vészes, de valójában itt csak annyi, hogy lejöhetsz egyet sétálni, de ja, amúgy ez érdekes megnézni. A britek a kolonizálás alatt hozták létre Munárt, és valójában ők hozták be a tea növényt is Kínából, mert otthon Angliában nem tudták megtermeszteni, mert nem ideális a klíma, és ezért Indiát használták arra, hogy maguknak megtermeljék a teát. Azóta India is az egyik legnagyobb teafogyasztó a világon, és hasonlóan, mint az angolok, ugye ők is tejjel isszák, de itt ez inkább egy kicsit továbbfejlesztett változat, amelyik beleadják azt az ő saját fűszerüket, meg a stílusokat, ahogy elkészítik. Szerintem sokkal jobb, mint az angol tea. És úgy látszik, hogy itt még a tehén is szeret teázni. Itt legel. Úgy látszik, népszerű hely a helyi turisták között ide jönni. Meg amúgy azt hallottam, hogy helyiek szeretnek ide jönni azért, mert relatív hűs van, tehát India másik részeihez képest, főleg itt délen, és ide járnak pihenni, hűsölni az emberek. Ami amúgy nem rossz, mert tényleg pár órát utazol busszal, vagy autóval, és teljesen más az éghajlat valójában, tényleg. Kicsit olyan, mint a nyárból menni őszbe. Szóval ez a pár órás tuktukos túra, ez 900 rúpia volt, ami az olyan 3500 forintba került. És közben úgy döntöttem, hogy eljövök egy helyre, és egy jó teakóstolóval zárom ezt a videót, és elvileg... Hello! No, thank you! A tuktukosok már kiabálnak. Tehát elvileg itt van teakóstolás, úgyhogy nézzük meg. Hello, good morning. You remember me? Sir? You do tea tasting? Tea tasting, yeah. Tasting. Milk tea. Milk tea, yes, you remember me. Milk tea I take tasting, something. 5 Can I sit outside? No, okay. Okay, thank you. Jó kis otthonos amúgy, de nincs tolongás. Na, amúgy ez a része, ami nekem nagyon tetszik, hogy ilyen terasz van. Tehát ki lehet ülni, van egy, hát amúgy nem rossz a kilátás. Itt szépen ide belehuppanok ebbe a hotelszerűbe. Ja. Amúgy tegnap voltam itt leérdeklődni, hogy van-e ilyen lehetőség, úgyhogy már tudtam, hogy hova kell jönni. Már ezt beterveztem. Ah, nice. Beautiful. Thank you. This is cardamom. Cardamom? This is normal. What's this? Cardamom. Cardamom. Yeah. This is normal. This is cinnamon. Cinnamon. This is ginger. Ginger. This is Masala. masala. There's no spice. No, it's normal. Okay. Normal. Thank you. Na hát akkor meg is érkezett. Hogy is volt? Azt hiszem azt mondta, ez a kardamon, ez sima, ebben nincs semmi. Ez fahéjas, ez gyömbéres, ez meg ilyen kevert fűszeres, masala, úgy hívják. 5 csésze tea, hát meglátjuk, hogy mennyit bírok belőle meginni. Azt mondom, hogy érdemes tudni, hogy itt a tea amúgy elég erős, tehát nem mind az otthoni filteres tea, tehát ha sokat iszol belőle, azért megérzed a koffein. Látom, hogy itt a cukor, nem tudom, hogy nincs benne cukor, mindjárt megkóstolom ezt. Most vagy nincs benne sok, vagy abszolút nincs, mert nem nagyon érzem. Hoztam még cukrot, mert az a helyzet, hogy ez a fajta tea nem jó amúgy cukor nélkül.
úgy nem jön ki az íze neki. Persze nem jó ennyi teát, ennyi cukrot meginni. Na, most talán jobb lesz. Ez a kardom. Mondjuk nem érzem annyira rajta. De lehet, a simával kellett volna kezdeni. Igen, amúgy nem egy erős tea. Nézzük a fahéjas. Jó, a fahéjat érezni. Erre kíváncsi leszek gyömbéresre, hogy mennyire lesz erős. Kicsit csípős, de nem kellemesen. Na, ez meg a kevert fűszeres. Ez finom. Szerintem ez a kettő viszi a pálmát, a gyömbéres meg a masala, a kevert fűszeres, de mindjárt megkóstolom még egyszer. Szerintem a gyömbéres. Szeretem a gyömbéreset. És igazából mindezt ezzel a kilátással, ezzel a hangulattal ott a háttérben teaültetvények, azok vesznek körül. Még hogyha a tea nem is lenne olyan jó, akkor is megérné. De finom. Nem az a csúcs, ittam már jobbat is, de így maga ezzel a kilátással, így ezzel az élménnyel együtt, így nagyon is megérte. Ilyen nagyon nyugodt városka, az emberek többsége így földműveléssel foglalkozik, mint például a teaültetvények, vagy van egy kis kertjük, zöldséget termesztenek, azt eladják a piacon, vagy a teát adják el a piacon, meg különböző termékeket. Meg turizmus, tehát sokan jönnek ugye India másik részéről, meg külföldről is, és hát a turizmus is amúgy nagy biznisz itt, tehát azért látni amúgy sok ilyen, hát még nem is olyan nagy hotel, inkább ilyen motelszerű, ilyen vendégház, ilyen panziószerű, azokat adnak ki. Hát és igen, ez India az a rész, amit valószínűleg a legtöbben nem is ismernek, mert amikor így Indiára gondolsz, a káoszt látod, a koszt, és tényleg ez a rész úgy kimaradt, pedig hatalmas ország, és itt is tényleg annyi természet van, annyi csodálatos táj, aminek az embernek fogalma sincs addig, amíg nem jön el és nem nézi meg. Úgyhogy ezt is szerettem volna megmutatni, hogy ilyen része is van Indiának. Jó. Nem csak a káosz, nem csak a zaj, van itt is nyugodtság, meg béke. Meg azt elfelejtettem közölni, hogy ez a teakóstolásom ugye olyan 150 rúpia, az olyan 600 forint körül van. Hát én itt akkor el is búcsúznék, remélem, hogy tetszett a videó. A következőkben fel fogom fedezni Kerala további részeit. Kerala az a tartomány, amiben vagyok éppen, itt Dél-Indiában. Úgyhogy biztos, hogy lesz sok szép hely, meg sok kaland, úgyhogy tartsatok velem, addig is minden jót, és remélem látjuk egymást a következő videóban. Sziasztok!